Ugye ez a mondás, hogy minden fasza. De hát nem. De hát nem. És nagyon sokat járom a világot, és Romániából jöttem vissza egy hete, előtte voltunk a Baltikumban, szanaszét, minden. És tudod, már nagyon nehéz olyat mondani, hogy hát, ezeknek is van sima útjuk, hát, csak olcsóbbak a hát, és azt látja mindenki. Szóval attól, hogy most minket elnyomnak, vagy titeket elnyomnak, mind a cigarettacsikket, attól még a Bentley ott marad, meg a 130 millió szatyor, meg a repülő, meg ezt látják az emberek. Hát az nem tűnik el. Meg most őszintén, amit itt csináltok, sok kamerával, mindennel, akkor visszamentek gerillába, leteszed magad elé a telefont, azt ugyanúgy csinálod tovább. Szóval, hogy akarod? Hogy akarsz? Hogy? De tényleg most kormánypárt felfedezte az internetet? Most én azt látom, hogy ez egy... Hát nincs, ne. Én lehet, hogy én hülyén optimista vagyok, mert az velem ellentétből full pessimista, és dumálgattunk vele, miután volt itt nálán, de eljutottunk végre oda, hogy valami történik. Hát ezt akarta mindenki. Hát